A város és a várfürdő, a park és egy arc. A férfi, aki a határokat feszegeti, és feszegeti, és feszegeti, és még mindig feszegeti. Aki elől jobb, ha menekülsz. Mert a humor számára kicsit mást jelent. És aki az idegeiddel játszik. Pedig ez a hely tőled lesz vidám. Érted már? Lubickolj! Pancsolj, gyógyulj és játsz boldogan! Mert ez a gyulai várfürdő. A hely, melynek minden cseppje vár.